Gyere, mutasd meg. Az olyanok, hogy De Johnny, gyere, videózz bele. ide visszatámasztom, jó? Ez meg ugyanaz, tehát hogy itt fiebben nyúlsz, és akkor meg ezeket a kis füleket kipattintod. Jó, azt már ilyenkor szakíthatod. Ja. Vedd ki egyre, erre, és akkor így. Visszafelé hajtsd, ugyan visszafelé hajtod, azt akkor ki tudod szedni. És akkor ezek jönnek ki? Most ezt figyelj, egyszerűen kihúzhatjuk már mindentől kezdve. Ha ezt itt kiakasztod, ez csak ezt. Oké? Nem látom, mit videózok. Oké. Jó, és akkor most jönnek a sarokvédők. Most jönnek a sarokvédők, ami sarokvédő. Most a kartonokkal együtt tudod kiemelni, és utána kell a kartonokat lefejteni. Ez papíron akkor nélkül, és akkor sérült mégis a karton, akkor fel kell tenni. Rakjad a helyre, állítás föl. Ezt lerakjátok meg jövőd? Nem. Hogy irányítod?